Valentin napi akció. Ha nem vagy szerelmes, akkor ettől se leszel, de pár dollár mindenkinek jól jöhet. Dupla bónusszal kérheted az ingyenes Bluetooth bankkártyát. Sziasztok, az ajánlat nagyon rövid ideig él, február 18 éjfélig, aki az ajánlói linkemmel igényel Bluetooth bankkártyát, megcsinálja az ügyfélazonosítást és befizet a saját számlájára, az $20 értékű PLU tokent fog kapni azonnal. Ez egy speciális link, nem a régi ajánlói link. Ha azzal már elkezdted, vagy van már regisztrációd, már nem tudsz részt venni a programban, csak ha új vagy. De miért akarnál ilyen bankkártyát? Hát mert például vannak előfizetői csomagok, ahol 7 euró befizetéssel kapsz a vásárlásod után 10 euró értékű PLU tokent a kiválasztott boltban, vagy a kiválasztott szolgáltatásból. Tehát 70%-os névértéken kapsz egy évek óta jelenlévő Ethereum láncon lévő tokent. A többi vásárlásod után pedig kapsz 3% cashbacket, szintén Pluton tokenben. Ha nem tudod, hogy ez mennyire kedvező, vagy mennyire kényelmes neked, akkor is érdemes megrendelned. A regisztráció gyors, a KYC ellenőrzés nekem percek alatt megvolt, ezután beutalsz a saját neveden lévő bankszámláról mondjuk 10 eurót, ami azonnal megérkezik. A Revolutról ingyenes az utalás, nekem másodpercek alatt megérkezett mindig. Ekkor már meg kell kapnod a 20 euró értékű jutalmat PLU tokenben. Ezután levásárolhatod a 10 eurót, amit beutaltál, ahol csak akarod. És amikor még fenten megy a 20 euró értékű ajándék tokenet, akkor kiutalod és eladod, több tőzsde is támogatja, vagy az ígéretek szerint helyben is át lehet váltani később euróra, amit szintén levásárolhatsz a bankkártya segítségével. Ez korábban működött, én hónapokig használtam ezt a funkciót, most fejlesztés alatt van, ezért szünetel. De saját tárcára vagy tőzsdére is kiutalhatod Ethereum láncon, a MetaMask például másodpercek alatt csatlakoztatható az oldalhoz. De jobban járhatsz, ha beutalsz mondjuk 17 eurót. 7 euróval előfizetsz a kezdő csomagra, ezután kiválasztasz egy perket, azaz kedvezményt. Nézzük is, melyek ezek. Hát van bőven választék, tehát ez lehet Tesco, Aldi, IBS vásárlás, Netflix előfizetés, vagy amit akarsz, és levásárolod a 10 eurót, ami maradt. Tehát befizettél 17 eurót, amiből levásároltál 10 eurót, a maradék 7 euró ellenében pedig most van 20 meg 10, azaz 30 euró értékben PLU tokened. A 20 euró ugye az a bónusz, amit megkapsz, ha ezzel a linkkel regisztrálsz. A 10 euró az pedig visszajár abból a vásárlásból, amit te kiválasztottál. Ezután, ha tetszik a dolog, használod rendszeresen, ha nem, akkor itt megállsz, és kiveszed most a pénzt belőle, vagy inkább később, amikor a Bika piac miatt is fenten megy az ára. Én egyébként a fizikai bankkártyát nem rendeltem meg a mai napig, én csupán a virtuális bankkártyát használom, az azonnal megkapod, és rögtön be tudod rakni Android vagy iOS rendszer alá. Fontos, hogy ha elkezdted a regisztrációs folyamatot, be is kell fejezned. Tehát ha félbeszakítod és később folytatod, akkor már nem biztos, hogy a rendszer úgy érzékeli, hogy ezzel a linkkel regisztráltál, és akkor viszont csak a felét kapod. De ez pár perc, könnyű pénz. Vigyázz, hogyha nem sikerül befejezned a befizetést február 18 éjfélig, akkor is szintén a szokásos $10 értékű PLU tokent kapod a most jelenlegi $20 helyett. Ha nem teljesen tiszta, hogy hogyan működik a Bluetooth, kérdezz itt a videó alatt, illetve nézd vissza a videóim, többször is foglalkoztam már ezzel a kártyával. Ha belegondolsz, veszteni nem tudsz rajta, nyerni viszont nagy eséllyel. Ez nem pénzügyi tanács, hanem egy vonzó ajánlat, amivel a Pluton tokeneket szerezhetsz. Döntsd el, érdekel ez ajánlat, és élj vele, ha te is vonzónak találod. Kellemes Valentin napot, valamint sok coin nektek, sziasztok!